Kicsit beszélgessünk magáról a hadseregről, ugyanis ez egy érdekes felállás, hogy a nőket is bevonják a hadseregbe, tehát kötelező hadsereg van, kötelező sorozás van a nők számára is. Erről egy kicsit tudnál mesélni, hogy ez hogyan működik? Te kellett-e ezen a sorozáson részt vegyél? Besoroztak-e téged is? Nem, nekem nincs ilyen kötelezettségem, mert én úgymond már öreg vagyok, tehát hogy én 35 éves voltam, amikor kértem, és ez a katonaság az 18 évtől kezdődik, és a fiúknak nagyjából 3 év, és a nőknek 2 év. Igazából Izraelben egyetem előtt úgymond katonák lesznek az emberek. Ami én azt látom, hogy érettebb embereket termel ki a társadalomban. Tehát, hogy a mi esetünkben a mi rendszerünk ilyen okostónikat nevel, hogy kimegyünk a liceumból, és akkor megyünk egyetemre, és ülünk a könyvtárban, és tanulunk szesziót, tehát ilyen okostónik leszünk, de nem leszünk érettek. És itt előbb lesznek az emberek érettek, és utána jobban megtöltik a fejüket tudással, azt látom.